Hello, sziasztok! Én újra BT vagyok, és itt van velem PG! És most a Tomi, mit fogsz felrakni? egy Minecraft tutorial videót fogok feltenni, majd amint elkészülök vele. Na közben itt a szép liftemmel az előző videómból itt felmegyek, és itt van ez a szép gyönyörűség. Na de ez nem blokk, ezt meg kell építeni. De ez csak 1.8-tól lehet megépíteni, és mindjárt felmegyek a tesztkamrámhoz, ahol megbírjuk ezt építeni. Közben mi úgy bírtuk megoldani, hogy bírjunk beszélni, hogy felhívtuk egymást, és most Igen, és Facebookon akkor keresztül beszélünk. Igen, és most én is be szeretnék jelentkezni ugye a fiókunkba, és akkor én is fogok felrakni egy Advanced Warfare-es videót, és hát remélem, hogy tetszeni fog, de az nem biztos, hogy ma lesz, mert most éppen regisztrálok. Igen. Na, de mint látjátok, én már el is kezdtem építkezni. Alapból így kell. Na, ugorjál már fel! Ez nem muszáj amúgy homokba építeni. Közben én még nem bírok rá. Na, ez nem muszáj homokba, lehet földbe, mocsárba, tölgyesbe, gombaföldbe is építeni. Na, de alapból így kell kinéznie. Utána ezt amilyen helyen építkeztek, azt úgy befektet. Az a lényeg, olyan blokk legyen, ami nem bír szétégni. Igaz, nem Ha annyira szétég, akkor így van. Akkor így jártál. Köszi. Na, de az a lényeg, nem muszáj, hogy ne olyan legyen, mert nem is fog érinteni, most jutott eszembe. Na, de mint látjátok, mindjárt kész a második kép, ahogy ki kell nézni. Ott azt lefedjük, oda még folyóvíz van, és ide meg beteszünk egy folyóvizet. Oda 3 vagy 2 blokk magasra, itt egy ilyen torna. Aztán ide a páncél állványokat elkezdjük pakolgatni. Amúgy meg mi most a Tomival próbálunk ilyen jó videókat csinálni, olyan híresek legyünk, mint VR, Lucky. Zséda, Lucky. Igen, és például hát én nagy lakista vagyok, a Tomi az meg zsédavos, nagy zsédavos. Igen. És hát... Én inkább a Minecraftosokat, vagy ilyen szerepjátékosokat szoktam bejelölni. Na de mint látjátok, oda be kellett temetni be kellett tenni a vizet. Innen meg ki kellett ütni a kettőt alatt. Aztán ide be kell tenni a lávát. Ugye beérkezett, nem tudom, hanyadik snapshottal, hogy a páncélárvány elég. Ezt mindjárt be is mutatom. Ezt ide teszem, és így körbe fogom. Slime block. Ez is nem tudom, hanyassal jön. Mindjárt. Csak még közben itt be kell tenni a lávát. Úgy, és akkor szét fog égni. Látjátok? Aj! El kell állítani. Ne szétrombolja az egészet. Ne! Elrontottam. Na, ezt nem akartam megcsinálni. De az a lényeg, hogy ezt ne csináljátok meg. Látjátok, szétégett az összes. Kezdhetem újból. Marad az a láva. Hoppá. Közben meg beesteledett, és elment a... Na, azt úgy... Oké. Aztán kezdhetjük előre. Na. Hát ilyen ez a Minecraft. Köszi, Gergő. Közben nekem se örök az időm, mert csak 10 percet tudok egy vonással felvenni. Hát van ilyen. Kezdjük is
Mivel csak simán letöltöttem a bandikemet, de majd lehet, hogy össze fogom vágni. Oké. Na ennyit. Nem Amúgy fogok meg többet tudjátok, hogy én Minecraftban én semmit sem tudok. Én csak Call of Duty-zni, meg Zoo Tycoon, az is be lesz majd mutatva nektek, és meg Ne minden. ugráljál, mint a Úgy, szöcskebolha. nekem mondtad? Nem. Itt ugrál a páncélállvány, közben az emberek meg látják. Na, bejött az a snapshot, hogy a És akkor páncélállvány ugye elég, a víz meg eloltja. én ilyen Call of Duty, ilyen portál, logikai, De a ilyen portál vlogokat is. a portál az egy picit drága. Úgyhogy össze kell dobnunk Igen. a pénzünket. Igen, és például fogunk ilyen vlogokat is csinálni, úgyhogy szeretnénk ilyen híres ilyen Most videósok egy lenni, picit például ellegergő. a Playteken. Tessék, Na, tessék. így rögtön amely 2 blokk magasra letesszük a izét, fölé ezeket a, hogy hívják, homokkört, attól függ, hogy milyenre vagytok. Fölé tesszük a izét, a slime-ot, és oda tesszük a dugatit, és valamilyen redstone jellel ezt beindítjuk. Aztán ezt még egyszer meg kell csinálnunk. Mint már látjuk, ott van a hegye, és már elkezdett égni, de ez nem bír elégni, az a legviccesebb. Na de én ezt ki is ütöm, és dam. Kész is. Na most én a mellék anyagokat, azokat beteszem még, hogy milyen volt. Na, elsőnek beállunk, igen, így, felállsz, shiftet nyomva ráteszed az ajtókra, és erre is. És akkor ezt még ráteszem. És akkor ennyi is lett volna ez a videó. Én BT voltam, és itt volt velem PG! És Sziasztok! következik majd a következő videó. azt nem tudjuk, hogy lövöldözés vagy hogy hívják lesz, de az a lényeg. Lájkoljátok és kommenteljetek, hogy milyen játékokat játszunk. Igen, és iratkozzatok fel! Igen, az meg a legfontosabb. De már van egy ötletünk, hogy mit játszunk végig. Fry Cry 1, Igen. 2 vagy 3. Mert az egyik Igen, kommentelőnk és ezt beírta. lesz majd a Far Cry 4 is, a Lego Jurassic World, Igen. a Xboxon, és Gergő, hát így jó kifutunk lesz. az időből. Na ennyi lett volna mára. Sziasztok!